Török Zsolt a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét kívánok, kezét csókolom. Most akkor ez lesz így a kampány stratégia, hogy Szanyi Tibor reggel oda megy a Fidesz Lendvai utcai székházához, aztán dél körül a fideszesek mennek az MSZP székházához, és akkor mindenki elzavarja egymást, illetve hát önök elzavarták a fideszesek. Szerintem Szanyi Tibort nem is zavarta el senki. Nem. Én kérdéseket tettem fel Zsigó Róbertnek, hiszen ő nem csak országgyűlési képviselő, nem csak szóvivő, hanem Baja polgármestere is, és időközi választás lesz most vasárnap Baján, ahol Teket Melinda, a Demokratikus Összefogás jelöltje indul. És őt Zsigó Róbert egyik kollégájához köthető honlapon minősíthetetlen hangnemben támadják nőiségében. Tehát megint ez a vakkomondoros Fidesz, ez az Illés Zoltános Fidesz. Mondanak rá, vagy nem akarok mindent idézni, elnézést kérek, mert magyarul nőiségébe támadják. A levegőben is meghúzták a hölgyet, vagy nem tudom, hogy mondjak, mert egy levegőben végighúzott feliratot hoznak be. Egy félreérthető mondat, és ez valaki, aki ilyet ír le, az azért írja olyan le, képeket hogy ez raknak ki, legyen. ami hát dehoneστáló, teljesen mindegy. Ugyanazt a stílust követik, amit általában a nőkkel szemben alázni és gyalázni a nőket. Vagy bármely elesett csoporttal szemben, vagy gyengébb csoporttal szemben, most hogy mondjam ezt. Az elmúlt 3 évben rokkant nyugdíjasok, beteg gyerekek, aszmás gyerekek szülei, munkanélküliek, vidékiek, közmunkások, melósok, ezeket mindig megalázták, lenézték, és egyszerűen nem bírják elviselni. De miért? De mit? Hát azért, mert egy felsőbbrendűségi érzés van bennük, mert egy gőg van bennük, hogy ő nekik a milliárdos, gazdag ember az ember, akinek nincs semmi, az annyit is ér. Én nekem meg a Komját Imre barátomat többre becsülöm, aki 6 gyereket nevel a feleségével, és egy melós, de egy tisztességes melós, mint ezeket a milliárdos ficsúrokat, akiket egyébként a Fidesz maga köré gyűjtött. Ezeket én nem tudom elviselni, hogy igazságtalan adórendszert vezetnek be, hogy egyébként Zsigó Róbertek és Kocsis Máték osztják az észt, miközben Kocsis Máté felszámolja a tűcsereprogramot Józsefvárosban, a hajléktalanokat börtönbe akarja zárni. Hát mit képzelnek ezek a fiúk magukról? Elnézést kérek, nem fiúk, hanem politikusok és uraknak kellene szólítani, de hát a hajléktalan az bűnöző? Nem, a bűnözővel lépjen fel a Rendészeti Bizottság elnöke, a bűnözővel szemben lépjen fel a Rendészeti Bizottság elnöke, és ne a hajléktalan próbálja meg megalázni. Ne a nőket alázzák a parlamentbe és a parlamenten kívül, ne a petőintézetes gyerekeknek a támogatását vegyék el, az aszmás gyerekek szüleinek. Vissza, vagy emelték meg duplájára. Egy ellenzéki erős nyomásgyakorlás és a szülők tiltakozásának a hatására. De ma miért is ment oda Kocsis Máté és Zsigó Róbert? Tehát a cuslág emlegetés miatt, mert azt most fedeztem fel, hogy megjelent Mesterházy Attila is a kis plakáton, mert ott egymás plakátjait vagy képeit próbálták takarni egymás elől. Tehát eddig csak Bajnai Gyurcsány volt a mumus, most meg már Bajnai Mesterházy Gyurcsány a mumus. Próbálok összemosni dolgokat. Ugyanaz a gyűlöletkampány, mint amit egyébként a Finkelstein kampánytanácsadójuk és Habony Árpádék gyakran megvalósítanak, illetve Egyesült Államokban is megvalósítottak, próbálnak besározni embereket, összekötni embereket. Ez a perlési politika is működik, ez egyébként ez a 30-as években divat volt Európában is és az Egyesült Államokban is. Ennek Magyarországon egyik fő tanítója Pokol Béla professzor úr, aki nem áll távol a Fidesztől, mint tudjuk. Ezzel megpróbálják lejáratni az ellenfeleket, és utána pedig próbálnak ebből tőkét kovácsolni, politikai tőkét. Én meg azt mondom, hogy ne csinálják ezt, adjanak választ arra, például Zsigó Róbert, hogy mi van a 90 darab trafikkal, ami egy lakásban van bejelentve Baján, az ő városában, ahol ő polgármester. Vagy adjon számot arról, hogy az a fideszes képviselőjelölt, aki most ott elindul Baján, az valóban megverte egy diákot, mert egyébként biztonsági őrként egy viccet nem jó néven vett. Egy helyi újságban jelent meg, és nem cáfolták mind a mai napig ezt a hírt. Hát azt már olvastam, hogy most ott valami nagyon-nagyon lement a kampány hangneme és szintje Baján, tehát mindenki... Miközben egy hölgy a jelöltünk, tehát komolyan mondom, ha engem nem tisztelnek, nem becsülnek, mondjanak rám, hogy akarnak, nem örülök neki, de én férfiként tűröm, bírom, ez a dolgom. De mikor egy nőt próbálnak a nőiségében megalázni, amikor így esnek neki a másiknak... Százasokat szórt ugye a lába elé? Nem én. Az egyik politikus társunk, azt hiszem, hogy elmondhatom a nevét is, Fekete Zoltán volt az, aki egyébként a Fót Dunakeszi térségében politikusunk. Ő ugye
azért szórta ezeket a százasokat, mert hogy az egyik hír az, hogy 100 forintért vették az aláírás gyűjtévre az aláírásokat a fideszesek. A másik hír, amit a hvg.hu lehozott, az pedig az volt, hogy nem is fizettek ki minden diákot, és azt mondta, hogy na, akkor tessék, itt van egy kis pénz, adok bele, hogy ki tudjátok fizetni azokat a diákokat, akiknek fennmaradtatok 6600 forinttal. Szanyi Tibor is mondta, hogy itt a Kubatov lista update-eléséről van szó, tehát hogy frissíteni szeretnék Kubatov Gábor listáját. Én szerintem nem, tehát ha valaki, akkor én már hónapok óta próbálom kideríteni, hogy ez milyen lista, mert abban biztos vagyok, hogy ez nem az aláírási címlista, ami alapján a miniszterelnök a válaszokat megküldte, mert ennyi hiba, ami hozzám érkezett, már ez túl van. Igen. A hiba határon. De ma újabb gyöngyszemeket kaptam, ezt megmutatom önnek is. Remélem morbid nincsen köztem. Nincs morbid, most nincsenek, elhunytak, ismeretlenek vannak. Ez nagyon jó pofa, ezt megmutatom, tehát itt most a nevet és a címet is meg tudom mutatni. Egy budapesti kerületi nézőnk küldte el, és köszönöm szépen neki. Tehát ebben az utcában vagy házszám alatt nem az lakik, aki kapta. Tehát Bányai Ildikó ezen az utcán soha, de soha nem lakott. Kapott ugyanebbe az utcaházszámra egy Kovács Szabolcs nevű úriember is. Ez már a személyes meghívólevél Orbán Viktortól a lakossági fórumra, a rezsicsökkentésről. Aztán ahogy nézegettük itt a kollégámmal, így láttuk a kollégámmal, hogy ez egy kicsit ilyen, tehát hogy itt van valami még, és óvatosan így majdnem letört a körmöm, tehát életemet kockáztattam. Bányai Ildikó nem létező, vagyis ezen a címen nem létező személy neve alatt, így hogyha óvatosan leszettük, akkor van egy teljesen más név, teljesen más kerület, teljesen más utca. Na, megnéztük a másikat is, ő sem létező személy, itt is van, de nem ugyanaz, tehát itt meg egy. Sőt, itt egy Ferenc és egy Ferencné kapta, egy levelet kaptak volna, megkapták volna, de valamiért valaki úgy gondolt, hogy ők aztán nem, ráragasztott egy másik címet. Tehát ilyet még nem kaptam. Aztán a másik kedvencem, ezt is hadd mutassam meg, köszönő levelet és meghívó levelet is kapott a hölgy, esküszik, hogy nem írta alá a rezsicsökkentési évet, de hát én nem bírom megállni nevetés nélkül, inkább önnek adom, hogy olvassa fel, hogy mi a címzés, tehát hogy ki kapta ezt a levelet. Spiske Rétesné, Bicske, Szent László. Rétesné. Spiske Rétesné. Hát biztos van ilyen nevű hölgy, és akkor elnézést kérünk tőle. Nincs. De ha nincs, akkor... Még azt is leellenőriztük, hogy ma Magyarországon lehet-e anyakönyvezni valakit Rétesnek. Nem lehet sem Mákosnak, sem Tökös Mákosnak, semmilyennek. Tehát akkor, hogyha ez a Kubatov lista update-elése lenne, mint hogy önök vélik, akkor nagyon rossz úton járnak Kubatov Gábor, és ezt nem hinném. Próbálnak. Mi Spiske Rétesné, valószínűleg átverték őket azok, akik gyűjtötték meg az aláírást, mert a pénz az Rétesné, meg Kuktálné, meg nem tudom. És ezeket rögzítették is a Fidesz központjában valószínűleg. Várjon, lehet, hogy ez alatt is van. Nem, Rétesné csak egyet kapott, ez nincs átragasztva. Nincs. Hát ez valószínűleg senki nem olvasta, hogy Rétesnének. Látja, ez is egy nagy kamu, a rezsicsökkentéses sztori. Ez az egyetlen, amit 3 év alatt fel tudnak mutatni. Egyébként pedig, amit fel tudnak mutatni 3,5 év kormányzás után, 2/3 felhatalmazás alapján, az, hogy a rokonoknak zsíros állásokat adtak, az, hogy megszűnt több ezer munkahely, egyébként pedig hát a költségvetési hiány az növekszik, az államadósság növekszik, a forintot bedöntötték, a törlesztő részletek a devizahiteleseknek 50-100%-kal növekedtek. Soroljam még? Magyarország elszegényedett. Vegyen levegőt és elköszönök, mert hogy van még témánk mára. Köszönöm szépen, Köszönöm hogy itt volt, és az biztos, hogy Bicskén, a lakossági fórumon Rétesné nem lesz ott bármikor, bármennyire is várják. Köszönöm, hogy itt volt.